megy. Ne bazd le a szart. Így, dikázzon. Megyünk itt, ahol tudunk. Akkor várjad neki, bazd meg! Látnél rajtad, most mit veszek, az ki a faszom kíváncsi a fejre. Inkább az utat kéne menni, hogy megyünk bal. Hát akkor vedd le az Utat is veszünk, szalasz papa! Elni Amerikára, mint papa, itt egy kis keresztbe vágtak és gyerek. Ismerényen navigál. Ha itt harmadikkal végig, itt három, ez az. Ugré rá, jó? Király. Harmadik! De király, nagyon menők vagyunk, papa. Igaz, hogy semmit nem láttuk, amivel nem láttuk a videón majd. Jaj, terültek ti is, nem semmi, ez harmadik, ez a kanyar, jó? Jaj, bazd! Megyek, nem így nagyon megyünk ám, amikor dolgozok akkor. Ez a kaland 10 téves! Megyünk bele! Bazd meg, kicsit lekappant az eleje. Nem rossz, papa. Nagyon szépen... Ujjaj, ez sok... Jó vagy? Jó. Sopi akkor. Bassza meg! Jó van ez, kuka. De te jó vagy? Jó. Akkor jó. Nem lesz bajom, csak max kifejeltem az üleget annyit. De nem egészben jött ki. Biztos jó vagy? Jó. 100%? Jó, semmi bajom.